A Tisza. Nyári napnak alkonyulatánál megállék a kanyargó Tiszánál. Ott, hol a kis túr siet beléje, mint a gyermek anyja kebelére. A folyó oly símán, oly szelíden ballagott le parttalan medrében, nem akarta, hogy a napsugára megbotoljék habjai fodrába. Síma tükrén a piros sugárok, mint megannyi tündér, táncot jártak. Szinte hallott lépteik csengése, mint parányi sarkantyúk vengése. Ahol álltam, sárga fövenyszőnyeg volt terítve, s tartott a mezőnek, melyen a levágott sarjú rendek, mint a könyvben a sorok hevertek. Túl a réten néma méltóságban magas erdő, benne már homály van, de az alkony üszköt vett fejére, s olyan, mintha égne, s folyna vére. Másfelől a Tisza túlsó partján mogyoró s rekettye bokrok tarkán, köztök egy csak a nyílás, azon át látni távol kisfalucska tornyát. Boldog órák szép emlékeképpen rózsafelhők úsztak át az égen. Legmesszebbről rám merengve néztek ködön át a mármarosi bércek. Semmi zaj. Az ünnepélyes csendbe egy madár csak néha fittyentett be. Nagy távolban a malom zúgása csak olyan volt, mint szúnyog dongása. Tulnan vélem átellenben éppen pórmenyecske jött. Korsó kezében. Korsóját még telemerítette, rám nézett át. Aztán ment sietve. Ott a némán mozdulatlan álltam, mintha gyökeret vert volna lábam. Lelkem édes mély mámorba szédült a természet örök szépségétől. Ó, természet! Ó, dicső természet! Mely nyelv merne versenyezni véled? Mi nagy vagy te? Mentől inkább hallgatsz, annál többet, annál szebbet mondasz. Késő éjjel értem a tanyára, friss gyümölcsből készült vacsorára. Társaimmal hosszan beszélgettünk, lobogott a rőzselánk mellettünk. Többek között szóltam én hozzájuk. Szegény Tisza! Miért is bántjátok? Annyi rosszat kiabáltok róla, s ő a föld legjámborabb folyója. Pár nap múlva, fél szendergésemből, félrevelt harang zúgása vert föl. Jön az árvíz hangzék, s tengert láttam, ahogy kitekinték. Mint az őrült, ki letépte láncát, vágtatott a Tisza rónán át, zúgva, bőgve törte át a gátot. El akarta nyelni a világot.